Pontosan mindenki. Azon az oldalon legyen, azon a helyen. Húzzatok gyerekek, mert itt nem érünk oda soha. Vigyázva. Most illog a piros, ugye? Igen. Jó. Van rajtuk neonfélruha. Megálltak? Ha persze, le is rakta az evezőt. Evez, nem szedi ki az evezőt, evez. Oké, de evez Ági, hát a másik Ági. Igen. Na, jó van, oké. Mondom balra. Vagy még. Persze. Nyilatkozzál, kedves tájék. A falu rádiónak? Akármire. Hasítunk, mint állasz. Narancsoki. Narancsoki. Légy szíves, senkit nem ismerek meg itt, és tudom, hogy de ő határolóban állt meg. Az, aki ezt szedjek neked? Szedhetsz nekem, igen. Lagi pa po hangin. Jó. Mi olyan gyorsan akartok elindulni? Hogy hagynák itt a motort? Összement a mentőn. Biztos, hogy nem fázol, Ági? De. Azért? Le! Valahol csurog be a szép. Háj, gyerekek! Abból kapunk! Hagyja már a kuvár, mindenkit! Miért? Érünk én a becsorgónak? Nem egy szopás volt. Igen. Egyet csak oda Na, evezzünk, Ági. Jó, evezzetek csak nyugodtan. Majd a Laza megnézi. Ja, ő filmezi. Csak azt hiszem, De kenóban egy sportos kaja. Bizony. Nézzed. Lementél volna ott kajakkal, kicsi? Lecsép? Akkor jó. De itt be sem borultunk, amikor a bánában. Nem. Nem, itt fotóztál. Itt mondtad, hogy a szádba is ment víz. Ja, mert nem nyáltába hagytad. Még volt a spritznek, ami nem örökülteles, és azt kell víz felelni. Kánóe. Ezt úgy mondják, mint az olaszok részben, nem? Hogy mondják? Kánóa. Jól csinálják a fát. Vizesek laktatok ott erről? Ágyad, Ajajaj. Nem, neoprénben van.